Törpi csárda előtt van egy tó, abban úszik 3 fekete holló. Leszakítom a hollónak a tollát, elszeretem Csapvárosné leányát. Kis fejlovam, vadfószöget, de fényes, tréfüle pincsárdás lánya, de kényes. Modorhaját illegeti vállára, 100 talléros kendőt köt a nyakára. Itt a vége! Tonnak nincsen geredája, beleesel a Keszthelyi csárda. A csárda 4 sarka, szép csárdás maga, szép eladó lánya, fáj a szívem rája. Beízentem a részlegénynek, gyűjjön gyorsan, essék segítségre, fogja ki a csárdát, a csárda 4 sarkát, szépen adó lányát, gyöngyhajadó lányát. Madár Balatonra leszállott, készányával hátravágja a habot, készányával hátravágja a habot. Sejt az a jele, hogy a babám elhagyott. Sejt édes vári, templom tornya, de magos. Rászállott a jarumadár aranyos, készányára rá van írva Kaposvár. Sejti babája ez a göndörhajú lány. Sejt édesanyám, ki a lánya, ha én nem. Ki öltődne karikára, ha én nem. Karikára öltezem a hajamat. Sejt édesanyám, élem a világomat. Sok szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket. Ritkán van ilyen népes tábor, és talán még sosem volt ilyen jó hangú közönségünk. Köszönjük szépen! Dévai Nagy Kamilla, aki szeretne nekünk zenélni, Almádinál jár már, úgyhogy reméljük, hogy a kiállítás megnyitónak a legvégén tud nekünk azért még egy kicsit muzsikálni. Sok szeretettel köszöntök mindenkit Jánosics Gina festőművész kiállításán. Először rosszul írtam, mert Györgyikét írtam, de ez a Gina ez onnan jön, hogy mint mindannyian tudjuk, Münchenben él, és hogyha egy német ajkút megkérünk arra, hogy mondja ki azt, hogy Györgyi, akkor csak annyi problémája lesz vele, hogy se G, se R-et nem tud mondani, és a több más-mással hangzó pedig nincs a nevében, úgyhogy a németek kedvéért lett ő Gina, és ezért szerepel így itt nálunk is, mert Németországban már több kiállításon is ezzel a névvel szerepel. Nagyon régi a kapcsolatunk. Györgyike nem festőművészként kezdte az életét, ruhákat vart sokfelé, és később fordult a művészetek felé. Igazából a lelkének a megnyugtatása az, ami mozgatja ezeknek a képeknek az elkészítésében, és mindig sok örömet okoz nekem, mikor újra és újra látom, hogy új stílusokat, új irányokat próbál meg
a festészetben, szobrászatban, tehát nem az én tisztem, hogy erről most beszéljek, hanem megkérem Krémer Kolost, és egyúttal elnézést kérek, hogy a meghívóra rosszul írtam rá a nevét két S-sel Z helyett. Szeretettel felkérlek, hogy nyisd meg a kiállítást. Tisztelt hallgatóim, kedves művésznők! Külön köszöntök minden megjelentet, elsősorban természetesen a helyieket, és külön köszöntöm, akik az országhatáron túlról érkeztek. Engedjék meg, hogy egy pár szóval, gondolattal hozzájáruljak ennek a tárlatnak a megnyitásához. Földünkön vannak nem megmagyarázható jelenségek, amelyeket nem kell és nem is szabad megmagyarázni. Mi egy számot akarunk adni róluk, eltűnik nyilvánvaló létük. Ilyen jelenség a festészet is. Néha jobban értjük a képeket, mint önmagunkat, mert saját lényünk, titkaink világosítják meg. De ha meg kellene magyaráznunk őket, és elmondanunk, mit is szeretünk rajtuk, csak idézőjelben mondom, dadogunk. Valahogy úgy, ahogy a szó emberének tartott laikusnak, akad el ezen képek látása közben most az ajta. Amikor megtiszteltetésnek tesz eleget, hogy Jánosi Gina kiállítását megnyissa, minden kissé művészet szerető ember néha hiányolja ezeket a képeket, amiben majd a tárlat megfeküdt és a közben gyönyörködhet. Nehezen fog esni számunkra, ha be akarunk számolni róla. Akkor érezzük igazán, milyen titok ez a festészet. Sajnos, és lehet az én szavaim sem fogják tudni megoldani ezt a titkot. Csak arról szólhatok, hogy nekem ezek a képek, és remélem a jelenlévőknek is, akik ezt megtekintik, prédikálnak, pláne így vasárnap délelőtt. Úgyhogy legyen, igen, jól értették, prédikálnak Istentől kapott belső tehetségtől, és természetesen külső lehetőségekről is. Ez az, amit talán még a művész sem ért. Hogyan és miért kapta ezt a késztetést. A prédikációk végére ugye mindig illik az ámen, és a megnyitó gondolatsorat szeretném átadni minden kedves megjelenteknek. Külön köszönetemet fejezném ki Richárd atyának és megjelent Csidmagra Bulcsúnak, aki lehetővé tette ezt a tárlatot, és gondolom, hogy mindnyájunknak örömére, és remélem, hogy a látottak alapján mindenki élménnyel lesz gazdagabb. Valakinek, akinek nem kell nagy protezsáló, mert a mecénása a saját képei, akinek nem kell dicsért, se szószóló, mert művei megteszik ezt helyettünk. Én a képek ige hirdetését átélő, mégiscsak egyszerű ember mondom, hogy köszönöm. Akkor megkérem a révfülöpieket, hogy egy éneket énekeljenek nekünk. Énekeljünk olyan. Jó. Hallgatom vizek keskeny a híd rajta. Merengy arra kis angyalom, mert esel róla. Nem esek, nem esek, én a Balaton vizére, inkább esek kis angyalom vélet szerelemben. Nem esek, nem esek, én a Balaton vizére, inkább esek kis angyalom vélet szerelemben. Balaton közepen általban kerítve, Nagyon szépen köszönjük, hogy kisegítettek bennünket a szorult helyzetünkben. Parancsolj! Hát
legelőször szeretném megköszönni mindenkinek, aki megtisztelt avval, hogy eljött hozzánk. És a nevemen kívül egy, de másik helyesbítés szeretnék. Szobrász vagyok, Münchenben a képzőművészetit tanultam, és amikor nehéz a lelkem, amikor valami nehéz a kezem is, vagy hogy ne nehezedjen el teljesen, akkor szoktam festeni. Na most annak idején valóban a varázsból éltem, de népművelőként dolgoztam, úgyhogy semmi olyan, ami a népdallal, néptánccal, népszínházzal kapcsolatos nem idegen tőlem. Azokat a motivumokat azért nem tudom, de azt úgyis mindenki ismeri. Na most, mit mondjak? Ez egy olyan megtiszteltetés a számomra, mikor bejöttem és megláttam, és arra gondoltam, ezt mint én festettem, akkor ribabőrös lettem. Na, milyen ügyes vagyok én! Annak idején a Dévai Nagy Kamillával, a Ki mit tudom kezdtük, ő ugye énekesnő lett, én versmondó és mesemondó voltam, abból nem lett semmi, a mesemondásból még van egy kicsit. Jó? És ő megtisztel majd bennünket, avval most már Almádon régen túl van, Fürednél jár, hogyha 30-al többen jön, lefényképezik, és szép dalokat fog nekünk énekelni, de annál szebb nincsen, hogy most önök itt vannak. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönjük mi is. Thank you.